It's martini time. Megelegés! A te buli megérdemle! A csodálatos életedre! A sikeredre, a sikerünkre, mert a jövő a mié! Ó, a Raidersben játszottál, ha? 500, hogy nem tudod eltenni ezt a golyót. 400, 500, most boldog vagy? Tudtuk, hogy nem akartad, ezért hoztuk össze mi a kanburit, úgyhogy most már nincs kibúvó. Egy éjszaka. Vigyázz, körülvettek mi, bekerítettek! A legjobb barátok felfedezik. Meg akarsz érinteni. Nagy bajban vagy, Viktor, rossz fiú vagy öreg! Hogy mindenki önző. A húgával baleset történt, de senki nem felelős érte. Elesett! Ez az igazi címlap sztori, mi? Családos férfiak egy bűntény színhelyén. Minden titkukra fény terül. Neked ahhoz semmi közöd? Mivel vádolhatnak? Talán gondatlan emberöléssel, nem is említve az emberrablás lehetőségét. Ez hihetetlen! Talán egy lövést hallottam. Egy történetre van szükségünk. Ez őrület, nem? Akármit is teszünk, csak közös akarattal. Van nálam anyag, nagyon jó anyag, későbbre tartogattam. Attól tuti, hogy elszáll. A kurva eltűnik a holttestekkel együtt. Mi úgy tudjuk, elmentek. Tudod, hogy nekem ehhez semmi közöm. Először növesszél tököket! Meg akarsz ölni? Megállt a szíve. Hogy megállt? Nem rossz, nem rossz, nem rossz. Menjetek a pokolba! Ne parancsolgass! Vissza! Az most nem jött be. Meg akarom ölni! Hagyd abba! De miattad, hadd meg, seggfej! Meg akarom ölni. Mind börtönbe jutunk, ha itt most nem találunk ki valamit. Halálos mulatság. Forgalmazza a Moképer T. Idegen érkezett messziről, egyetlen szándéka volt, szembenézni a törvénnyel és elpusztítani. Kávét? Milyen pitéjük van ma? Majd szóljon. Ennyi elég lesz? Kérdezhetek valamit? Micsodát? Elég gyors. Senki nem állhatott az útjába. Mindenkinél gyorsabban forgott a keze. A fegyver, amellyel megölték Rogoffot és Amandolát, azonos azzal, amit az arizonai járőrnél használtak. Ugyanaz a módszer. Nem sokkal ezelőtt az emberünk felhívta Miss Hewittet. Meg akarja ölni magát. Én volt az! Engem keresnek? Mindenki megtudná, milyen gyors vagyok, és itt kopogtatna Hollywood. Ez hülyeség, Rex! Az égvilágon senkit sem érdekel, milyen gyors maga! Mit keresi? Én nem vagyok kiváló zsarú. Még csak jó sem. Csak egy zsaru, nem hős. Ez a pszichopata egy kis cirkusz szeretne rendezni. Úgy érted? Igen, a főutcán, pontban délben. A veterán Los Angeles-i zsarunak, John Shepardnak leghalálosabb ellenségével kell szembenéznie. Richard Grieco, Nick Mancuso, Nancy Allen. Gyorsabb a törvénynél. Minden. De veszíteni se kutya ám. Egy olyan helyen, mint a Sunset Park, a veszítés már-már életforma. A nagyanyám is jobban játszik nálad, hagyd abba, nulla vagy! Rengeteg a szabálytalanság. Még mindig benned van a golyó, haver? Itt van. A francba. És kevés a pont. Minél többet nyersz, annál több csajod lehet. Miért vagy ilyen kedves? Itt senki sem lehet nyertes. Kapd be, hagyd békén! Amíg meg nem tanulnak csapatként játszani. Miss Szaroka vagyok, az új edző. Tuti, hogy minden meccsünket elveszít. Pályára! Rajta! Te hallottál valamit? Nem.
haver, egy szót sem. Biztos a szélfi. Még 15 perc. Mint valami Barbie baba. Gyorsabban! Látja Andrét, olyan akar lenni, mint Mike, de nem olyan. Ez a mi évünk lesz. Szándékos belemenés volt. Üljön és pofa. Te ülj le és pofa be! Szétverem a pofáját ennek a baromnak, haver. Jó csapat lennénk, ha csapatként játszanánk. Hé! Hey! Nagy a pofája, de szét fogom rúgni a seggét. De mikor a játék az élet... Szóval azt üzeni, hogy ma nem tud játszani. De hol van? Lecsukták. Mi történt? Azt mondják, le akartam lőni valakit. A győzelem mindennél fontosabb. Kényszerítsük rájuk a mi játékunkat. Jobbak vagyunk, nyerők vagyunk! Jobbak vagyunk, nyerők vagyunk! Égi meszelés. Pofon egyszerű, bébé. Az hát! Forgalmazza az Intercom. A Sam Burnett Akadémia többi tanulója szemében ők voltak azok a lányok, akik nem illettek ide. Ne menj a közelükbe! Miért? Mert boszorkányok. De ennyi évnyi kirekesztettség után... Miért hazudtál rólam? Többé nem akarok járni veled. Ne is könyörög, szánalmas vagy. Négy lány hamarosan felfedezi a sötét oldalt. Hallottál már a szellemidézésről? Fekete mágia! Emelkedj be! Mi mozgathatjuk az eseményeket? Igen, most mi jövünk! A Columbia Pictures üdvözli önt. A boszorkányok óráján. Figyeled, sikerült a varázslat! Ülj! Üzze ki saját ritusait. Bűvölet. Vigyázzanak azokkal a flúgosokkal. Mi vagyunk a flúgosok, Mister. Forgalmazza az Intercom. Romantikus történet és nagyévű családregény. Ez a kész túl gyönyörű ahhoz, hogy tanítson. A fiatal pár egymásra talál. Közönséges nő. De a világ körülöttük darabokra hullik. Kitört a háború! Történet a feleségül veszel, legyen méltó a nevedhez. A bátorságról. Nem teszed tönkre az életemet, apám! És a vágyról. Még mindig félek megcsókolni téged. Esküszöm. Forgalmazza az Intercom. Barátom, barátom, nem is tudhatod, mennyire örülök a látogatásodnak, hogy mióta vágytam egy másik emberi lény társaságára, mert tudod, barátom, a világ hímságait hajszolva, az emberek bizony gyakorlatilag... Az ifjú Frankenstein című filmet. Rendezője, a filmvégjáték amerikai nagymestere, Mel Brooks. Ezt komolyan gondolja? Ifjú Frankenstein. Jim Wilder, mint Dr. Frankenstein. Hát szervusz, szabadon engedlek. Mi az? Mi a baj? Gyorsan! A rém szerepében Peter Boyle. Marty Feldman, mint Igor. Cloris Leachman, Frau Blücher szerepében. Igen! Maga is Viktor nagyapám! Mondja ki! Ő volt a babám! Mary Gar Inga szerepében. Ne megedem! Ne! Ne öljem! Kenneth Marsh játssza a felügyelőt. És Madeline Kahn Elizabeth szerepében. Csillapodjon!
Mit akar tőlem? Nem félek magától. Ide figyeljen! Nekem 12:30-re vissza kell érnem, mert egy rémfontos telefont várok. Halál a rémre! Halál a rémre! Ein, zwei, drei, gyerünk! Ifjú Frankenstein, Mel Brooks klasszikus vígjátéka. A film fekete-fehér, bocsánat, forgalmazza az Intercom. A hölgyet élve tették be a kocsiba, aztán fulladt vízbe. Nézzék a körmeit, mindegyik beszakadt. Nyilván megpróbált kijutni az autóból. Erre utal az arckifejezése is. Ha elszántad magad a házasságra, ő a tökéletes partner. Nem tudom. Segítség! Az autóra a mocsárban találtunk rá, és itt a holttest. Mostanában annyira különösen viselkedik Amyvel. Nem egyszerűen vigyáz rá, tanulmányozza. Tehát még egyszer. 2 hónapig volt ott babysitter. Azt ajánlom, tedd el ezt örökre. Nem szeretném, ha bármi történne a gyerek apjával. Nem követtem el semmit, hiszen én nem is létezem. Egyértelmű válasz várok, öregem. Nem akarom bántani! Ő se akar téged! Sürgősen meg kell találnunk a gyereket, vagy készíthetik az újabb kis koporsót. Hallani akarom végre azt a nevet! Tehát nem tudom, értsd meg! Soha nem fogunk ebből kikeveredni. Doktor úr! Megfejthetetlen rejtély. Nem kényszerítelek semmire. Én tudom, hogy meg akarod ölni. Nem szabad ilyet tenni. Meg is mondalak. Igen, így történt, és megtette még egyszer. Ő a feleségem. Végül aztán összejöttek, ugye? Azt kell kiderítenünk, hogy mi történt ott a folyónál. A gyerekemet akarom! Mi a véleményed? Szerintem... A rettegés befészkelte magát az agyba. Dickory, Dickory, Duck! Úgy sincs mázlit hagyt! Káin ébredése. Forgalmazza a UIP Duna Film. Maga Ed Mercy? Igen, a maga Ed letartóztatom egy rendbeli gyilkossági kísérletért. Egy rendbeli sikkasztásért? Egy rendbeli sikkasztásért. 3 rendbeli vesztegetésért, 8 rendbeli garázsaságért. Azt sem tudom, mit akar tőlem. Nem tudja, mit akarok, akkor elmesélem. Csőbe húzva. Valami baj van a csekszámlámmal. A 2. ablak. Kérem, valami zűr van a csekszámlám. Elnézést. Nos, hallgatóim, a színészet választások sorozata és a komoly döntések nagy kockázattal jár. Én csak a bérleti díjat kérem, uram. Parancsoljon a csekk. Csőbe húzva. Ne mozduljanak! Kezeket a tarkóra! Letette a csekket az asztalra, és nem látta, hogy a tulajdonos ott fekszik holtan az asztal mögött. Akkor sem élöltem meg. Ezért halálbüntetést is kérhet az ügyész. A halott kém szerint az áldozatot egy fémszerszámmal vágták fejbe. Nem kedvelem a meglepetéseket! Megállni! Hé! Nem hallják? Csőbe húzva. Ne mozduljon! Maradjon nyugodtan! Csőbe húzva. Forgalmazza a UIP Duna Film. Hongkong a főszereplője századunk eme nagy történelmi pillanatának. Másfél százados brit uralom után a város hamarosan újra kínai fennhatóság alá kerül. Hongkong utcáin kíméletlen küzdelem folyik. A várost kezükben tartó bűnözők és a világot fenyegető terroristák között. Egy ember áll a keresztűzben. Jean-Claude Van Damme. Akinek minden segítségre szüksége van. A tornaruhám! Maga kém, ugye? A kormánynak dolgozom, CIA! Elmondaná, mit keresik? Ki maga Hongkong őr a gyalog? Ez nem ellenem.
Ez egy hipermodern robbanó szerkezet. Betehetik szerepelszakba, még gyerekjátékokba is. És ha ez a szállítmány elindul, rengeteg ártatlan ember kerül veszélybe. Átvertél! Ez tetszik. Szétlövöm a fejét. Csak meg kell adni a jelet, és goodbye, Yellow Brick Road. Goodbye, Yellow Brick Road. Vehetne egy pár új CD-t, ez röhelyes. Jean-Claude Van Damme. Rajtaütés. Forgalmazza az Intercom. Egy mindennapos repülőt. Pontosan indul. Igen, asszonyom. Akkor holnap jövök. Pá. Ezt meg hova viszed? Dallasba megyünk. Mi is? Még látjuk egymást. A legmodernebb repülőgép. Nem bízom a gépekben. Elromlanak. 60 millió dollárba került. Ami ilyen drága nem romlik el. Vesz 19, indulunk. Vesz 19, indulunk. Egy emberi tévedés. Vesz 48, Charlie, jobbra tartson. Vesz 19, forduljon jobbra, azonnal. Jobbra fordulunk. Vesz 48, Charlie, forduljon jobbra, azonnal. Jobbra? És rémület lesz urrá a felhők fölött. Ez mi volt? Mit? Percenként 300 lábnyit zuhanunk! Nem tudjuk csökkenteni a sebességünket! Orr fölfelé áll! Nem tudom előre dönteni! Adjanak valami ötletet! Mit keres az a helikopter ott a bal szárny mögött? Az Isten szerelmére lőni fog a szárnyunk! A légörvénybe kerülünk, egy pillanat alatt felrobbanhat. Tűz a fedélzeten! Zuhanunk! Az orrot előre kell döntenünk! A levegőben veszünk fel vizet az ajtón át, és azzal árasztjuk el az orrot. A repülés közben nem nyithatják ki, megfogynának képen elbelül. Ezek az én utasaim, és nem hagyom őket meghalni. Érti, amit mondom? 10 perc múlva felszállom. Vágjunk bele! Kattrod rá! Vizet, vizet, vizet! Robert Urri, Annette O'Toole, John DeLancey. Le fogunk zuhanni? Igen. Végső zuhanás. Forgalmazza az Intercom. Nem tud véletlenül valami munkát ezen a vidéken? Le van égve, mi? Azt azért nem mondanám. Van 7 dollárunk. Átutazóban volt, bár sehová sem tartott. Minek megy Szíli? Szerzek egy kis pénzt, aztán elépek. Munkát keresett. Maga, Mr. Hewitt. A szakember? Ha felfogad. Ismerem a nőt, kapsz tőle szállásmunkát, és még sok mindent, ami csak extra. Így talált rá valakire. Ki az a gyerek? A fia. Múlt karácsonykor engedték ki az intézetből. Clay vagyok. Aki segítségre szorul. Én még nem vagyok férfi. Az ember akkor válik férfivá, amikor rájön, hogy az. És aki örökre megváltoztatta az életét. Miért nem eszik itt velük? Jobban tenné, ha nem kérdezősködne. Egy sötét titkokkal teli kisvárosban. Az apja halálakor őrült meg? Arra a fára akasztotta föl magát. Mindent kockára tesz. A helyedben meghúznám magam. Hogy leleplezze az igazságot. Most nincs idő minni. Jobban jár, ha nem ellenkezik. Világosan kell látnod, hogy ki az anyád. Tudom, mit tett az apáddal. Azt akarja, hogy félj. De te ne hagyd. Holnap nem akarok a mezőn dolgozni. Olyat nem tudsz mondani, amit te találtál ki? Bátorság. Mutasd meg neki, hogy nem adtad fel. Ha feladod, ő győzött. Jeremy Davis. Te tovább állsz, de ő itt marad az anyjával. Vince Vaughn. Nem úgy, ahogy csak a táj miatt utazott ennyit.
Paul Rudd. Az itteniek nem szeretik a változásokat. Ashley Judd. A barátom vagy. A jövevény. Forgalmazza az Intercom.